Jó napot kívánok, a Fórumot látják, vendégem a stúdióban Varró István, a Magyar Polgári Párt városi tanácsos jelöltje. Köszöntöm. Jó napot kívánok! Én arra vagyok kíváncsi, hogy miért vállalja azt egy fiatal ember végül is, hogy politikus lesz, hogy 2012-től városi tanácsosi tisztséget tölt be, és miért épp az MPP színeiben? Hát először is én nem érzem úgy, hogy politikus lennék. Számomra... Ugye tudja, hogy ez egy választási kampány. Igen, tudom. Tehát számomra a párt az nem cél önmagában, a párt az egy eszköz. Nagyon hosszú ideje úgy érzem, hogy az RMDSZ nem, hát most nem jó a konkurenciát színi, nem ez volt a célom. Az eddigi képviselet nem végzi el a feladatát úgy, ahogy kellene, és lehetne sokkal jobban. Ezért léptem én be az MPS-be még annak idején, amikor még polgári párt nem létezett, és azóta tag vagyok, tehát még az alapítók között voltam. Mit jelent önnek politikusnak lenni? Ezt már csak azért is kérdezem, tudom, hogy kihangsúlyozta az előbb, hogy nem politikusként tartja számon magát, de az emberek ugye az utóbbi 20-22 év politikájából kiábrándultak, és végül is nem csak a politikából, a politikusokból, a politikumból, mindenből. Nem fél attól, hogy ez önre is kihat? A következőben persze. Nem félek attól, hogy rám kihat, mert nincs mire kihasson. Tisztességes munkából keresem a kenyerem, magánéletben az emberek emiatt soha nem támadtak, barátaim, még akkor is, hogyha nagyon sokan vannak olyanok, akik valóban nem szeretik és elzárkoznak a politikától, de ahogy mondtam, tehát a politika az csak egy eszköz. Mi az, amit Marosvásárhelyen megyeközpontban leginkább hiányol? Amit a leginkább hiányolok az az, hogy kezdem nem magyar városnak érezni Marosvásárhelyt. Tehát én itt jegyzeteltem magamnak, hogy ezzel a témával kapcsolatban tudnék elmondani dolgokat, de az emberek már úgy fogják fel például a Kossuth utca körüli Herceg utcát, hogy ez valami olyan téma, amit úgy rángatunk és előre kapunk a zsebünkből, és mindig meglobogtatjuk, és mindig akarunk vele elérni, és kampányolni akarunk, vagy bármi hasonlót. Nem ez a cél. A cél az, hogy az ember úgy érezze, hogy ez a város az övé. Tehát mikor látom azt az utca névtáblát, például direkt nem mondok Kossuth utcát, legyen Önföld Círi. Azt írja Strada Önföld Círi utca. Miért nem fordítják le a nevét? Vagy miért nincs az utcáknak külön magyar neve? Sokkal egyszerűbb lenne, nem akarjuk elvenni az ők neveiket, legyen meg a mi saját nevünk is hozzá. Értsem úgy, hogy ön is úgy érzi, mint sok más politikus egyébként, és nem csak politikus, hogy a kétnyelvűség nem érvényesül Marosvásárhelyen is, amúgy Maros megyében. Igen, így van, így van. Mi az, amit javasol ennek megoldására? Hát a legfontosabb az lenne, hogy saját magunkat kellene nevelni erre a célra. Mert mi magunk önként mondunk le legtöbbször róla. Amikor bemegyünk a boltba, és azt mondjuk, hogy dácim rogok tudni. Én is el tudom mondani, de én például, hogyha bemegyek, akkor magyarul kérem. Hogyha hölgy vagy úr vagy, aki ott van, románul válaszol, természetesen megtisztelem azzal, hogy az ő nyelvét beszélem, nincs ezzel semmi probléma. De legyünk büszkék a saját nemzetünkre, legyünk büszkék arra, hogy magyarok vagyunk, és vállaljuk fel, használjuk a nyelvünket. A hétköznapokban, az utcán, a mindennapokban. Gondolja, hogy másodrangú polgároknak érzik magukat a magyarok Marosvásárhelyen? Igen, így gondolom. Nem tudatosul bennük, tehát az emberben nem tudatosul ez, hogy én másodrangú polgár vagyok, viszont tudatosul az, hogy ha bemegyek a boltba, akkor románul beszélek, hogyha elmegyek a lakótársuláshoz kifizetni a költségeimet, akkor a kasszásnővel románul szólalok meg, bár mondjuk ez kivételes eset, mert ott általában ugyanaz van, és ismerjük, hogy ki az. De bemegyek a polgármesteri hivatalba, reflexből románul szólalok meg. Hát miért? Ez a város fele-fele. Egyébként nagyon jó, hogy felhozta ezt a közhivatalukban a kétnyelvűség érvényesülésének a problémáját. Mi a véleménye arról, hogy
a napokban a sajtóban jelent meg, hogy elbocsátanák állásukból azokat a közhivatalnokokat, akik nem akarnak vagy nem tudnak beszélni az állam nyelvén, tehát az állam hivatalos nyelvén, románul. Fú, hát ez egy nagyon problémás kérdés. Mert én felteszem a kérdést, hogy akkor nem kellene fordítva is ez érvényes legyen? Igen, pontosan ezt akartam megfogalmazni, hogy ez fordítva biztosan nem fog működni. Tehát fordított irányba nem fogják alkalmazni, akkor viszont valamilyen szinten diszkriminálva érezzük magunkat. Ugyanakkor valamilyen szinten jogos is ez a probléma, most függ attól, hogy milyen településről beszélünk, mert hogyha például veszünk egy Kézdivásárhelyt mondjuk, vagy veszünk egy olyan települést, ahol nagyon-nagyon kis számba él a többségi nemzet, úgymond, tehát gyakorlatilag ők az abszolút kisebbség mindenféle szempontból, akkor teljesen logikátlan és jogosulatlan ez a dolog, viszont vegyes lakosság van Erdélyben, tehát sajnos meg kell tanulni románul, ez az igazság. A választópolgárok leginkább azt hiányolják a politikusok részéről, és főleg így választások környékén, kampány környékén, hogy csak kampányidőszakban mennek el hozzájuk, és ülnek le velük beszélgetni, ezt most képletesen ülnek le. Tehát, hogy nem tartják velük a kapcsolatot. Ezzel ön hogy van? Egyetértek velük, és igazuk van. Ugyanakkor most ez személyesen nekem szó, hát mi tartjuk a kapcsolatot, mert mi közöttük élünk. Mi a polgári párt legnagyobb része egyszerű emberek vagyunk, akár csak ön, vagy egy operatőr, vagy mindenkinek a saját állása megvan, tehát mi az emberek között élünk, mi ugyanúgy elérhetőek vagyunk minden nap, és igazán nem lehet azt mondani, hogy mi nem vagyunk elérhetőek, és nem tartjuk a kapcsolatot a lakossággal. Tudom, hogy a Magyar Polgári Pártnak több ilyen akciója volt, még kampányidőszak előtt piacokra kilátogattak, tehát úgy próbáltak elbeszélni a lakónegyedbeli emberekkel. Mi volt a következtetés, illetve mi a következtetés, amikor szóba állnak a választópolgárokkal? Mi az, amit ők hiányolnak Marosvásárhelyen? Hát az emberek nagyon sok mindent hiányolnak, illetve sok mindennel elégedettek. Nagyon meglepő módon sok embertől nem hallottam panaszt a városvezetésre, pedig hogyha jól megnézzük, akkor az utóbbi 20 év tevékenysége főként látszattevékenység. Tehát semmilyen nagy komoly problémát nem oldottak meg, sőt inkább okoztak. Tehát beszélek ilyen problémákról, amit nem oldottak meg, az főként a közlekedés és a parkolás, illetve most az utóbbi időben hirtelen kampány előtt nagyon nekifogtak érdekes módon, de szerintünk nem a legjobb módon teszik ezt. Okozott problémával például lenne a távhőszolgáltatás, amely gyakorlatilag csődbe vittek. Igen, hallgatom. Tehát ezek olyan problémák, amikkel az emberek naponta szembenéznek, és amikre megoldásokat várnak. Milyen megoldás van ezekre a problémákra? Hát most kiindulva abból, hogy ha a távhőszolgáltatást csődbe vitték, akkor ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy a megszűnt, bezárt hőközpontok helyére például mély garázsokat, illetve emeletes garázsokat építsünk, és ezzel megoldanánk egyrészt a parkolás problémáját, másrészt fellazítanánk a forgalmat is. Ugye egy személyes tapasztalatomat mesélném ilyen szempontból. Torontó belvárosában. Hát Torontó az egy enyhén nagyobb város Marosvásárhelynél, sokkal zsúfoltabb, sokkal több lakosa van, és természetesen sokkal több autó közlekedik benne. Ennek ellenére Torontó utcáin nem látunk parkolóautókat,
az összes autó mély garázsokban, illetve emeletes garázsokban parkol. Természetesen ennek ára is van, de ha jól megnézzük, most is hatalmas összegeket fizetünk parkolási díjért, és nem kapunk semmit cserébe. Igen, sőt olyan helyre is fizetünk, ahol már telített a parkoló, és úgyis elvennék a pénzünket. Igen. Egy kicsit beszéljen a választási programjáról. Mi az, amire a hangsúlyt fektetné a mandátum alatt? Hát a hangsúlyt azt nagyon sok mindenre kell fektetni. Tehát itt annyi van összeírva, hogy gyakorlatilag nem is tudom, hogy mit emelnék ki. Talán a magyar vonatkozásról, tehát amit már az elején mondtam, az, ami nagyon fontos számunkra, hogy mi magyar emberek otthon érezzük magunkat. Legyenek magyar iskolaneveink. Például Marosvásárhelyen 2 magyar nevű iskola van, a volt sportiskola 100 Adalbert nevét viseli, és a Bolyai Farkas Liceum, de oda jártam én is. Elméletileg van egy harmadik és egy Bernádi iskolánk is. Tehát van érvényes városi határozat van rá, csak még nem került ki a névtábla. És ön szerint mikor fogják kijelzni ezt a névtáblát? Hamarosan, remélem. Hát reméljük, hogy meg lesz. Reméljük. Bízunk benne. Az utca névtáblákat említettem. Nagyon fontos lenne például a vásárhelyi napok, ez most nem annyira kapcsolódik a magyarsághoz, inkább a városnak a szórakozása. Kezdjük elveszíteni, kezdjük nem a magunkénak érezni. Én emlékszem, fiatal koromban kimentünk, nagyon sok magyar kijárt, nagyon sok színvonalas magyar nyelvű előadó volt. Mikor legutoljára kimentem a vásárhelyi napokra, ez nem volt jellemző. Az előbbiek közül egyik sem. Ezen jó lenne változtatni. Most szórakozáshoz kapcsolódik a másik, a weekendtelepet, azt nagyon szépen rendbe tették, most ezzel ellen nem tudok kifogást fölhozni. Bár érdekes módon ígértek nekünk egy akvaparkot, amit nem teljesítettek, és ugyanannak a szervezetnek a képviselői most egy másik szabadidőközpontot ígértek, a Buklá Murésúj nevű projektet. Minden 4 évben felhoznak egy ilyent, bereklámoznak valami szabadidőközpontot, aztán nem lesz belőle semmi, de ez nem egy olyan fontos téma, amivel érdemes foglalkozni. Ami nagyon fontos a városban, az a lakhatóság. Ugye a hőközpontokat azt sikerült csődbe vinni nagy részét. Helyette a tömbházak szigetelése most a projekt. Hát ezen nagyon sokat kellene javítani. Mi az, amit kifogásol? Amit kifogásolok konkrétan az, hogy információim szerint abból az összegből, ami ebbe a projektbe önrész, a támogatott hőszigetelés projektbe az önrész, majdnem akkora összegből megvalósítható a tömbháznak a hőszigetelése. Igen, ez egyébként téma volt, az egyik városi tanácsos is felhozta ezt a témát tanácsülésen, magyarázatot is kapott rá természetesen, de igen, tényleg volt egy ilyen téma eddig is. Mit jelent ön szerint az, hogy lakhatóság? Tehát, hogy lakható legyen? Lakható például az, hogy tiszta a levegőnk. A kombinált kérdés az egy nagyon kényes kérdés, amiben egyesek tudnak bátran vagdalkozni, hogy zárjuk be a kombinátot, de az nem megoldás. Tudjuk jó, hogy nagyon sokan abból élünk, közvetve, tehát itt most nem csak az alkalmazottakról van szó, mert összefüggés van a városnak a teljes élete között. Azok az alkalmazottak, akik ott dolgoznak, azok eltartják a családjukat. Azáltal, hogy a vásárhelyi boltokban vásárolnak, vásárhelyi kézművesek, vagy bármilyen szolgáltatást vesznek igénybe, azáltal a város gazdaságát támogatják, ezáltal újabb emberek élnek meg abból a jövedelemből.
Tehát ez nem olyan egyszerű, hogy most 3000 embert kirúgunk. Mert abból nem 3000 ember veszíti el a munkahelyet, hanem sokkal több. De ugyanakkor az is tarthatatlan, tegnap délután mentem arrafele, kíváncsi voltam, választási kampány kapcsán megnéztem, hogy állnak a plakátok a városba, ki van kiplakátolva, ki nincs, kíváncsiságból mentem arra. És olyan állott, ködös volt a levegő, olyan nehezen lélegezhető, tehát nem mondhatom, nem volt ez a nitrites vagy nitrátos vagy milyen fertőzés, nem vagyok környezetvédő, nem szakmám, de kellemetlen volt. Tehát valamilyen módon, például a működési engedély ideiglenes megvonásával rákényszeríteni a kombinát vezetőségét arra, hogy valahogy jobban odafigyeljen a környezetvédelemre. Valahogy tisztább levegőt biztosítson számunkra. Mert hogyha nem éri meg neki, hogyha megéri neki az, hogy néha szennyez, akár baleset árán is, mert lehet mondani, hogy nem hibás, mert baleset volt. De tegyen valamilyen megelőző intézkedéseket, megelőző karbantartást, ugye nem tudom, ön mennyire közlekedik autóval, vagy nem, az autónak is ugye van egy megelőző karbantartása. Nem csak a műszaki vizsga miatt, hanem elmegyünk és átnézetjük a szervizbe, ugye, hogy nézzék meg minden rendben, fékekkel, stb. Ilyen fontos dolgok. Tehát ugyanezt a kombinálnál is meg lehetne csinálni. Említette a marosvásárhelyi napokat és a szórakozási lehetőségeket. Gondolja, hogy a város kulturális jellegére fektetni kellene hangsúlyt, visszakapja ugyanazt a Rózsák városa megnevezést, ami régen volt Marosvásárhely, nem pedig ezt a balkáni és ilyen piacos jelleget, amit felöltött az utóbbi években. Igen, erre gondoltam, sőt, alapvetően túl szemetes a város, én úgy érzem. Talán a polgárokat kellene nevelni, mert most tényleg nem hibáztatható a városvezetés, léttel nyomon szemétkukák vannak, csak rajtunk áll. Hát ez a része. Azért tényleg mi vagyunk az okolhatók. Igen, igen. De lehet erről beszélni egy ilyen műsorban, mint például most, hogy emberek, ne dobjátok el a csikket az utcán. Ne dobjátok el a pillepalackot az utcán. Tegyétek be a szemétkukába, azért van. Milyen megoldásokat ajánl például a munkahelyhiányra, vagy nagyon sokan ezzel elégedetlenek. Befektetőket nem tudjuk a városba bevonzani, vagy ha ide is kerültek, nem tudjuk megtartani. Ugye Marosvásárhely peremközségeire kiköltöznek a magánvállalkozók a bérek és az illetékek, adók miatt. Igen, ez nagyon érdekes téma. Egy olyan téma, amiben jellemzően főleg a magasabb szintű politika szereplői szeretnek nagyon ígérgetni. Munkahelyeket teremtünk. De miből? Hogyan teremtünk? Mi az, hogy munkahelyeket teremtünk? Most, ha én városi tanácsos leszek, remélem, hogy az leszek, ha én városi tanácsos leszek, akkor most csettintek egyet az ujjammal, és most születik 10 000 munkahely Marosvásárhelyen, és minden kerítés kolbászból lesz. Hát ilyen nem mondható, ez hülyeség. Viszont tényleg vannak olyan lehetőségek, amikre oda kell figyelni, és olyan dolgok, amire oda kell figyelni. Például az egyik az lenne, hogy a piacainkra vigyázzunk. Arra vigyázzunk, hogy a piacainkon ne a multinacionális kereskedőktől vásárolt hagymát és retket árulják, hanem azt, amit itt helybe termeltek meg. Ugye ennek Benedek Imre úrnak is volt egy kis része a kampányban, foglalkozott ezzel a témával. Nagyon káros ilyen szempontból ugye a bevásárlóközpontok léte, én nem tagadom, szükségünk van rájuk. Jó, hogy vannak, de hogyha lennének helyi kereskedők, kiskereskedők, ahogy volt rég, a sarki kereskedő, a sarki bolt, amely helyi termelőknek az áruját árult, az valahogy sokkal jobb lenne ilyen szempontból, több munkahelyet biztosítana, közvetlenül és közvetlen is. A másik, igen, ilyen helyi adók és illetékek csökkentése
de ez mindig kényes téma, hova csökkentsünk, meddig, mit kapunk cserébe, hogyha látjuk például volt egy repülőtársaság, amelyik azért jött hozzánk, mert nagyon nagy kedvezményt kapott a repülőtéren. Mikor ez a kedvezmény lejárt, akkor fogta a cukmokját, összepakolt és elment. Tehát nem biztos, hogy hosszú távon megoldás az, hogy ilyen-olyan kedvezményekkel csalogatjuk őket ide. Megoldás lehet viszont a munkaerő, a szakképzett munkaerő. Nagyon sokat segít például a Szapiencia Egyetem, amelyik itt működik, és talán a Szapienciának köszönhetően van például olyan számítástechnikai cég, amelyik nagy cég, amelyik Marosvásárhelyen működik. És biztos vagyok benne, hogy amennyiben Szapiencia nem lenne, ez nem működne nálunk. Ugye ezelőtt 4 évvel is kampánytéma volt, és ígérgetések sorozata hangzott el kampányidőszakban a Marosvásárhelyi kerülőúttal, illetve terelőúttal is, a bicikliutakkal. Eltelt 4 év, ugyanez a téma. Még mindig nincs terelőút, és még mindig nincsenek bicikliutak. Sőt, sokkal rosszabb a helyzet. Milyen megoldás van erre? Ön szerint, mint tanácsos jelölt? Először is nagy szégyen, hogy a városi tanács és a megye közötti folyamatos vita és nézeteltérés és meg nem értés miatt nem tudnak egy terelőutat elkészíteni. Ugyanakkor voltak belső viták is természetesen, mert hogy melyik verziót lehet támogatni. Ugye sokan a Somos-tetőt szerették volna átvágni, de például egy civil szervezet, amelyiknek nem emlékszem pontosan a nevére, nem vagyok biztos benne, de úgy rémlik, hogy a Civitas Nostra volt. Nem merem lefogadni, tehát ne kérjék tőlem számon. A lényeg az, hogy egy civil szervezet tagjai kiálltak és elkezdték figyelni a forgalmat, mert ugye ebben a témában az volt az alapvető érv, hogy a Tudor negyedből a kórházig eljutni nagyon hosszú idő, és ezek a fiatalok kiszámolták, hogy igazából nagyon rövid idő alatt el lehet jutni, a stoppnál föltérni egyetlen egyszer kell várakozni. Legrosszabb esetben csúcsforgalomban 2 stoppot kell válni, de azért az szerintem kibírható. Úgyhogy mi az igazi hogy nincs szükségterelő? De igen, mi azt a verziót támogatnánk, amelyik igazi terelőút lenne, tehát a teherforgalmat és a város mellett elmenő tranzitforgalmat szolgálná ki, tehát Ernyéig vonulna. Ez viszont a problémákkal jár, nem egyszerű. Tehát ott vannak magánterületek, ki kell sajátítani, meg kell vásárolni, az emberek nem kaphatnak bagópénzt a saját földjeikért, amit elviekbe kényszerülnek eladni. Ez egy hosszú folyamat, de nem jelenti azt, hogy nem kell neki fogni. Nagyon sok mindennek például volt elképzelés ilyen mérgarázs építésére, azt mondták, hogy azért nem fogtak neki, mert ez nagyon hosszú távú projekt. És hát semminek nem fogunk neki, ami 4 évnél többet tart, vagy 3 évnél, vagy 2 évnél. Vagy minden csak olyasmit csinálunk, ami egy fél évet tart, és januárban elkezdődik a választási kampány, mert ugye nem most májusban kezdődött, ezt lássuk be. Januárban elkezdődik a választási kampány, mert nyár közepén helyhatósági választások lesznek, és akkor majd ilyen rövid, felszínes kis terveket megcsinálunk azt kifestünk egy pár épületet, elrendezünk néhány parkolóházat, és akkor ezzel a város rendezése megvan oldva 4 évre, vagy 20 évre. Ezt nem lehet. El kell kezdeni a hosszú távú projekteket. És a bicikliutakra például, az nekem a szívügyem lenne a bicikliutak. Rosszabb a helyzet, mint eddig volt. Nem tudom, hogy járta a Kövesdombon. Egy nagyon ügyesnek tűnő megoldással kialakítottak majdnem 2-szer annyi parkolóhelyet a bulevárdon, mint amennyi volt. Ez így szép és jól látszólag, de van néhány probléma. Alapvetően a legnagyobb probléma az, hogy egyetlen közlekedési sáv marad, és az a közlekedési sáv az eléggé keskeny. Ott biciklihelynek nincs, és nem is lesz hely. Soha. Mindezt tették úgy, hogy időközben kivágtak egy sor fát, áthelyezték,
véleményem szerint nagyon rosszul a taxis parkolót például behelyezték, volt középen az zöldövezet, ott kivágtak egy sor fát, és helyébe behelyezték a taxis parkolót. Taxis parkolót úgy, hogy van egy parkolósáv, és mellette van egy sáv, ahol nem tudom, ott lehet közlekedni most talán azért, hogy a sorba hátul levő taxis az meg tudja előzni a többit, vagy milyen célból. A lényeg az, hogy a helyet lefoglalták, a közlekedési sáv keskenyebb lett, és mégsem lett annyival több parkolóhely, mint amennyivel lehetett volna. Közben meg zöldövezetet is írtottunk, ami nagyon fontos. Most például jelen pillanatban nem tudom, hogy süt-e a nap, vagy esik az eső, itt a stúdiómban nem látjuk, de nyáron eléggé meleg szokott lenni. És ugye a zöldövezet feladata az a városnak a hűtése is, erre nem tudom mennyire sokan gondoltak, vagy nem. Ugye a fák, amik a levegőből kivonják a széndioxidot és oxigént állítanak elő, azok napenergiával teszik ezt. Tehát effektív elnyelik a napenergiát, és nem a bőrünkön csapódik ki hő formájába, vagy a betonon, hanem feldolgozzák a fák, és ezáltal hőmérsékletet csökkent, átlag hőmérsékletet a városból. Rövid egy percünk maradt még a műsorból. 2008-ban is probléma volt az, hogy a választópolgárok nagy százaléka nem járult az urnák elé leadni voksát. Gondolja, hogy ez idén is probléma lesz, illetve hogy lehet rábírni őket, vagy van-e üzenete a választók fele? Igen, ez probléma volt, és szerintem továbbra is az lesz. Az emberek azt kellene megértsék, azt kellene felfogják, amit én az első pillanatban a műsor elején mondtam, hogy én nem politikusnak tartom magam. Ez nem politika. Ez egyszerűen arról szól, hogy a városunkért tegyünk valamit. Hogyha nem szólunk bele, ha nem vagyunk ott, ha nem teszünk semmit, akkor utána hiába panaszkodunk, hogy rosszul alakulnak a dolgok. Mert semmi jogunk. Tehát ki kell nyilvánítani a véleményünket. Egy tömbház lakói, egy tömbháznak, hogyha van egy kis kertje a bejárat előtt, hogyha a tömbház lakói csinálnak oda egy kertecskét, akkor lesz egy kis kertecske. Hogyha nem, akkor nem lesz. Köszönöm szépen, hogy jelen volt a műsorunkban. Ennyi volt már a fórum. Holnap is várom Önöket a viszontlátásra. Viszontlátásra. Ne érje be kevesebbel.